Sziasztok! Ezt a videót az Expose utasítás ihlette, amit lehet használni akár a Dockerfile-ban is, akár egy Docker Compose file-ban paraméterként a különböző szervizeknél, de akár a Docker Run utasításnak is át lehet adni ugyanezt paraméterként, ami után pedig meg kell adni, hogy milyen portot szeretnénk megjelölni. Azért mondom szándékosan, hogy megjelölni, mert van egy tévhit, hogy az Expose szükséges ahhoz, hogy a szervizhez, ami fut a Docker konténerben, hozzáférhessek, hogyha ezen a porton figyel ez a szerviz. Ez nincs így, és meg fogom mutatni a következő példákban, hogy mégis mi a jelentősége akkor ennek az Expose utasításnak és az Expose paramétereknek. Van egy olyan weboldal is, amit készítettem dokumentáció gyakorlatilag, ahol lehet tanulni a Dockerről. Ez a learn.docker.it-sziget.hu. Itt különböző példákat lehet találni, de a legelején még bemutatom azt is, hogy mit lehet tudni az LXD-ről, illetve utána néhány Docker alapparancsot mutatok be, majd a végén vannak konkrétabb projektek is. A projekt látszik, hogy a következőképpen néz ki. Lesz egy Expose meg egy No Expose projekt a projekt mappán belül, tehát két alprojekt is lesz, és ezen belül meg fogjuk majd nézni a fájlokat. Az egyiknek a célja az, hogy megmutassam, hogyan működik a Docker konténer anélkül, hogy bármilyen Expose utasítás is lenne bárhol, a másikban pedig értelemszerűen azt fogom megmutatni, hogy mi történik, amikor van ilyen Expose. És akkor nézzük meg az elsőt, a No Expose projektet. Itt van egy env file, ez csak azért kellett, mert most ugye ebben a P10-es projektben van két alprojektem, és hogyha nem adom meg a projekt nevet a Docker Compose-nak, akkor a projekt neve az az Expose, illetve a No Expose lenne. Én szeretném, hogy tartalmazza a P10-es projektnevet is, úgyhogy megadom ezt a projektnevet változóban is. Aztán nézzük az első Dockerfile-t. Miről lesz szó? Annyit fogok csinálni, hogy egy Python 3.8-as image-et fogok használni, ennek az Alpine verzióját, és a per var per www mappába be fogok másolni egy index HTML-t, mindjárt meg fogom mutatni, hogy mi van benne, és a Python segítségével egy HTTP szervert fogok futtatni a 8080-as porton, amin keresztül meg tudom majd nézni az index.html-nek a tartalmát, ennyi lesz a célja, és akkor nézzük az index.html-t, hogy később felismerjük. No Expose. Ezt csak azért tettem bele, hogy amikor majd nézzük a Docker konténereket, és megpróbálom curl-el, illetve végettel elérni a portját, akkor tudjuk, hogy éppen melyik konténert értük el, és sikeresen elértük. Tehát van egy Docker Compose YAML fájlom is. Ez úgy néz ki, hogy két networköt is definiáltam, ennek később lesz jelentősége, és használtam benne egy speciális szintaktikát is, ez egy speciális YAML szintaktika. Itt meg tudom adni azt, hogy mi az alapja ennek a kliens konténernek, amit szeretnék használni, és ezt tudom majd hivatkozni később a kliens konténereknél, a kliens szervizeknél. Jó, a különbség tehát annyi lesz majd, hogy az egyik kliens konténerem a default networköt fogja kapni, míg a másik, a client 2 pedig a client nevű networköt fogja kapni, és most nem lövöm le a poént, látni fogjátok, hogy mi lesz a különbség a kettő között. A szerver pedig csak a default networköt fogja használni, és azért, hogy a Python szervert le tudjam állítani könnyedén, és ne kelljen várnom 10 másodpercet, egy init processzt is kérek a konténerbe, erről volt korábban szó, érdemes visszanézni az előző videókat. Jó, tehát be kell mennem most a projektek közül a P10-es projektbe, és mindent itt fogok most futtatni. Az első parancs pedig a következő lesz, tehát Docker build, és a No Expose mappában lévő projektet szeretném buildelni, a tag pedig, amit hozzá fogok rendelni, az a localhost per expose, és a verzió taget, most ugye nem verziószámot használtam, a No Expose-nak neveztem el, és nézzük, hogy mi történik, hogyha ezt most lebildelem. Futtatni szeretném ezt a konténert nyilván, ehhez pedig a következő parancsot másoltam be, ahol látszik, hogy P10 aláhúzás No Expose-nak neveztem el a konténert. A háttérben futtatom a konténert, és egy init processzt is kértem hozzá. Ahhoz, hogy el tudjam érni a szervizt, szükségem lesz majd annak az IP címére is, hiszen nem irányítottam át semmilyen portot, de előtte még szeretném ellenőrizni, hogy tényleg
nem használtam semmilyen expose utasítást, sem a Dockerfile-ban, sem a konténernek a futtatásakor. Ehhez pedig még egy parancsot másolok be. Itt egy kicsit két sorba lett tördelve, de remélem azért látszik, tehát a P10 noexpose nevű konténert szeretném megvizsgálni az inspect paraméterrel, utasítással, és a format opciót is szeretném használni, ahol pedig a Go template-tel fogom lekérdezni. A config szekción belül az exposed ports értékét nézzük meg. 0, tehát ez azt jelenti, hogy nincsen semmilyen expose használva sehol sem. A kérdés tehát az, hogy el tudom-e érni ezek után a konténert, úgyhogy lekérdezzük az IP címét. Ezeket nem muszáj a képernyőről másolni, a videó alatt meg fogjátok találni az összes parancsra mutató dokumentációt, és most az IP változóba belekerült az IP cím, itt is van. Ezt megint nem fogom használni most így közvetlenül, hanem az IP változót fogom majd használni helyette, és bemásolom akkor a curl-ös parancsot. Oké, de a dokumentációból meg lehet találni azt is, ha valakinek nincsen curl a gépén, akkor a végettel is lehet használni. Oké, visszakaptam azt, hogy no expose, tehát hogy a jó konténert értem el, és nem kellett ahhoz semmilyen expose utasítás, hogy elérjem ezt a portot. Remek. Most pedig ezt le is fogom törölni, kitakarítok magam után, és jöhet a következő példa. Ugye, aki már valamennyire jártas a Dockerben, annak feltűnhet, hogy itt a konténernél én most az alapértelmezett Docker networköt használtam, az alapértelmezett bridge-et, és az egy picit másképpen működik, mint hogyha egy egyedi Docker networköt hoznék létre, úgyhogy most ez fog következni, és meg fogjuk nézni azt is, hogy ez sem számít. Egyedi Docker network használatával is ugyanúgy el lehet érni bármelyik Docker konténert, annélkül, hogy expose használnék. Most viszont már használni fogom a Docker Compose fájlt is, úgyhogy a Docker Compose parancsal fogom a noexpose mappában lévő Docker Compose YAML fájlt használni, és az app utasítással, a -d paraméterrel a háttérben fogom futtatni. Megint csak elindulnak a konténereim, mutatja, hogy létrehozta a default networköt és a client networköt is, és itt van a 3 konténerem is. Ennek szintén szeretném lekérdezni az IP címét, de ezt egy picit másképpen fogom most majd megtenni. Tudom használni a Docker Compose parancsot ahhoz, hogy lekérdeznem az azonosítóját a konténernek, és a szerviz nevét pedig tudom. Tehát lekérdezzük az ID-t, kicsit lassú volt, ez furcsa volt, de mindegy, és akkor most nézzük meg az ID változó értékét, itt van az ID, és jöhet az IP címnek a lekérdezése. Oké, ehhez már a Docker parancsot használom, viszont az ID-t tudom használni, az előzőleg lekérdezett változóba töltött ID-t. Oké, tehát a Network Settings-en belül a Networks-ből a P10 noexpose aláhúzás default networköt fogom lekérdezni, és abból pedig az IP address-t. Most pedig nézzük, hogy mi lett az IP cím. Hát látszik, hogy ez már egy másik, nem az alapértelmezett network, úgyhogy teszteljük le ezt is. Szokás szerint curl-lel noexpose működik, és nem használtam hozzá semmilyen expose paramétert. Most viszont van több konténerem is, egyrészt van egy szerverem, és van 2 darab kliensem. Azt akarom megnézni, hogy a kliensekből ugyanúgy el tudom-e érni majd ezt a szervert, mint ahogyan a hostról el tudtam érni, hiszen tudjuk, hogy a hostnak speciális jogosultságai vannak. Egy Linux hoston például még a fájlokat is láthatjuk root jogosultsággal, a hálózatokat ugyanúgy láthatjuk mindenhol, minden konténernek a network bridge-ét, viszont a konténerekből már nem láthatjuk az összes konténernek a network bridge-ét. Kérdés az, hogy ettől függetlenül el tudom-e érni expose nélkül a portokat. Az első tesztem a kliens 1 konténert fogja használni, visszamegyek a projektbe, hogy lássuk, hogy a kliens 1 melyik networköt használja, a defaultot. Ez azt jelenti, hogy a
default networkön van a szerver és a kliens is, nézzük, hogy működik-e. Működik, tökéletes. Most tehát akkor jöhet a másik konténerből való tesztelés, működik-e a 2-es kliensből is. A különbség most még az lesz, hogy használom a max time paramétert is, ez már elárulja, hogy itt arra számítok, hogy ez nem fog működni, és hogy ne kelljen legalább 5 másodpercnél tovább várakoznom, ezért limitálom, hogy mennyi ideig próbálkozhat a curl. Oké, tehát akkor lassan eltelik az 5 másodperc, és vissza is kaptam, hogy egy timeout történt, erre számítottam, de ez nem azért volt, mert nem használtam expose paramétert, hanem azért, mert egyszerűen két különböző Docker networkön vagyok, a kliens és a szerver két különböző networköt használ, és ilyenkor nem lehet az egyikből rálátni a másikra. Tehát ahhoz, hogy lássák egymást, nekem vagy közös networköt kell használnom, vagy pedig a hostról átirányítanom egy portot a szerver konténerbe, és a kliensből pedig a hostnak a portját használni. De ha már ilyeneket állítok, akkor szeretem be is bizonyítani, hogy tényleg nem az expose paraméter számított, úgyhogy most leállítjuk ezt a projektet, nem lesz már szükségem rá, legalábbis a no expose-ra, és mehetünk a következő példára, hogyha végre hajlandó lefutni. Egy kis rögtönzött nyomozás után most menjünk vissza a kódszerkesztőbe, a PyCharmba, és megmutatom, hogy mit rontottam el. Hát egyrészt ugye a bash használtam arra, hogy életben tartsam a konténert, igen, ez működik, viszont nem annyira jó ötlet, és használnom kéne az init processzt itt is, a szignáloknak a kezelése miatt, illetve a bash helyett inkább most a sleep-et fogom használni, az pedig az infinite paraméterrel a végtelenségig életben fogja tartani a konténert. Ez a TTY pedig ilyenkor már nem kell hozzá. Oké, ennyi korrekcióval irány vissza a terminálba, és nézzük meg, hogy most jobban működik-e az up és a down. Tehát elindítom a konténereket, és most nézzük. Down. És gyors lett. Oké, ennyi kitérő után irány a következő példa. Most tehát az expose-t fogom használni. Nézzük meg, hogy mi a különbség az expose docker file és a másik docker file között. Jó, itt nincsen egy sortörés a végén, azért nem látszik jól, de egy expose utasítás ennek viszont van a végén, a másiknak nem volt. Akkor a következő lépés pedig az lesz, hogy hát ezt a projektet is le fogom buildelni. Amikor is az index HTML-ben, ugye az expose index HTML-ben egy expose port 8080-at fogok bemásolni a konténerbe, és ezt fogom majd várni a portnak az elérésekor is. Tehát mehet a build, elindul szépen a 3 kis konténerem, és már ismert módon szintén lekérdezem az azonosítóját ennek a konténernek, azután pedig az IP címét is. Még mielőtt tesztelek viszont, meg akarom nézni azt is, hogy most van-e expose ports a configban, úgyhogy a Docker Container Inspector ezt is le fogom kérdezni megint, és most már viszont látszik, hogy van exposed port. Jöhet a teszt tehát a curl-lel, az IP-n elérem a 8080-as portot gond nélkül, vissza is kaptam, hogy expose port 8080, most pedig futtassuk a tesztet tehát akkor a kliens 1-es konténerből is, úgyhogy most ugye közös a network, mind a kettő a default networkön lesz, és van expose, van-e különbség, ugyanúgy elérem a konténert, és most jöhet akkor a client 2-es konténer, és mivel megint csak benne fogom hagyni a max timeoutot, lehet sejteni, hogy ez sem fog működni, legalábbis 5 másodpercen belül nem fogja visszaadni azt, amit várunk, és később se adná vissza. Úgyhogy megvárjuk szépen az 5 másodpercet, és tudomásul vesszük, hogy nem számít, hogy hogyan használom az expose paramétert, hogyha különböző networkökben vagyok, akkor nem tudom az egyik networkből a másik networkben lévő konténert elérni, akkor sem, hogyha van expose paraméter használva az adott portra. Úgyhogy most ezt is letörlöm,
ezeket a konténereket, és mehetünk a következő projektre. Végül pedig annyit szeretnék megmutatni még, hogy mi a kapcsolat az Expose között és a portált irányítások között. Ehhez egy újabb parancsot fogok lefuttatni, most csak egyetlen konténert fogok futtatni, hasonlóan, mint az előzőekben. Ezt P10 port forwardnak fogom elnevezni, kérek hozzá init processzt, és a 8081-es portot viszont be fogom irányítani a 8080-as portra a konténeren belül, és ahogyan a Dockerfile-ban is használtam, ugyanúgy egy Python szervert fogok futtatni a 8080-as porton. Nézzük tehát akkor ezt is, és jöhet az inspect utasítás, kíváncsi vagyok, hogy mi a helyzet ilyenkor az expose paraméterrel a konfigunkban, és van. Ez azt jelenti tehát, hogy ha én nem használok expose-t, hiszen nem volt most Dockerfile-om sem, a Python image pedig nem tartalmaz ilyen expose utasítást, akkor is lesz nekem egy expose konfigom, ha csak portált irányításom volt. Ez persze nem lenne elég, hogy egy ilyen config bekerüljön a Docker konténerembe, tehát valószínűleg bekerült még valami más is, és ezt is meg fogom mutatni. Az előző konfiguráció az a config szekción belül volt, amit viszont most fogok lekérdezni, az a host config szekción belül lesz a container configban. Itt hasonlóan lehet látni azt, hogy irányítottam át a host IP-ről, amit nem adtam meg, tehát bármelyik IP-ről a host IP címei közül, a host portról, a 8081-es portról, tehát a 8080-as portba a konténeren belül. Ezzel pedig végeztünk is, a tanulság pedig az, hogy tényleg nem számít, hogy az expose utasítást használjuk-e vagy sem, érdemes akkor használni, ha szeretnénk dokumentálni akár azt, hogy milyen porton van nekünk szerviz a konténerben, vagy akár az is lehet, hogy valamiért szükségünk is van rá, mert olyan automatizmusunk van, ami ettől függ, hogy ez az expose szerepel-e akár a Dockerfile-ban, akár a konténerben megadtam-e. Úgyhogy most letörlöm ezt a konténert, ezzel végeztünk is, viszont ezt a témát még szeretném folytatni, mert van még néhány érdekes dolog itt az expose és a hasonló metatodokkal kapcsolatban. Várok vissza mindenkit.